Sziasztok! A mai videóban meg fogom nektek mutatni a könyvespolcomat. Már sokszor emlegettem a videókban, hogy az a régi barna könyvespolc, ami mindig mögöttem volt, az csak a könyveimnek egy része, és a többi az máshol van. Majd megpróbálok nektek képet bevágni ide, hogy megmutassam, hogy hol is voltak a többi könyveim. Szóval igen, lényeg a lényeg, hogy majd vágok be képet, hogy megmutassam, hogy hol voltak a többi könyveim. Egyrészt a videózásnál is mindig nagyon macerás volt, hogy így három helyről kellett összeszednem mindent, illetve sokszor kérdeztétek, hogy nem akarok nektek bookshelf tourt csinálni, de nem tudtam, mert olyan helyeken voltak a könyvek, hogy nem fértem hozzájuk rendesen, illetve volt, amit csak létráról értem el, és az nagyon... nagyon érdekes lett volna, úgyhogy nem tudtam összehozni, de mindig is nagy álmom volt, hogy egyben legyenek a könyveim, legyen egy szép nagy könyvespolcom, és most nagy átalakításokban vagyunk, és átkerültek egy harmadik szobába a könyveim, viszont most így egy helyen van az összes, és lett is egy nagy könyvespolcom, és mindjárt megmutatom, mert hatalmas döbbenet volt számomra, hogy ennyire kevés könyvem van. Rendeltem 4 könyves polcot, és tényleg látni fogjátok, hogy rengeteg hely van rajta, pedig én mindig azt hittem, hogy milyen sok könyvem van. De viszont így tudok még könyvet venni, mert fér még a polcomra. Úgyhogy végül is mindenben van valami jó, de nem is húzom tovább az időt, megmutatom nektek a könyves polcomat. Mint láthatjátok, a könyves polcomnak ez a jobb oldala nagyon üres. Oda még rengeteg könyvet fogok tudni pakolni. Viszont a másik oldalon se sokkal jobb a helyzet, még itt is rengeteg könyv elfér majd, ahogy láthatjátok ezt. Viszont nem esek kétségbe, mert így rengeteg könyvnek van még helyem. Itt látható a horgolt babám, amit férjem anyukájától kaptam még egy karácsonykor. Ez az első horgolásai között volt, de szerintem hihetetlenül cuki. És nézzétek meg, még a haja is ilyen kis fodros, szerintem nagyon klassz, nagyon tetszik. És itt mellette a könyvtári könyveimet láthatjátok. Úgy voltam vele, hogy ha már van hely, akkor miért ne tartsam itt a könyvtári könyveimet is. Itt egyen lejjebb a Thomas Brezina gyűjteményemet láthatjátok. Itt van a Fiúk kizárva sorozat, ami hatalmas nagy kedvencem volt. Mellette a Hot Dogs egyik része, amit még nem olvastam, de csak 500 forint volt egy könyválványon, úgyhogy muszáj voltam beszerezni. Itt látható a Titkos Rém könyv, a Varázsló tornya és a Szellemek a kollégiumban, ami a Térdandrágos detektívek klubjának két része, illetve a Penny sorozatnak két része is itt van. A Thomas Brezina gyűjteményem mellett van ez a kis bagoly, amit szintén anyósomtól kaptam, és szerintem hihetetlenül cuki, főleg ezekkel az apró kis részletekkel együtt. Itt egyen lejjebb az ifjúsági könyveim vannak, itt van az Állarcos Bál Szabó Magdától, Márka ki 6 évesen megmentette a világot, Lajhára sztár, a Kis Herceg, az Elveszettek szigete, ezt még nem olvastam, de egyébként kíváncsi vagyok rá, Csillagvágta, Tündérkincs, a Varázslatos Pékség titkai. Ebbe beleolvastam, az első oldalig jutottam, ami tetszett, úgyhogy mindenképp fogom folytatni. Itt van az Egy Ropi naplója első része, utána 2 napkút kiadós kötet, az Apumai kóbor villamos és az Anya csalogató hadművelet. Ezután következik az Ikrek titka, aminek én csak az első részét olvastam, ami azért érdekes, mert egyébként tetszett maga a könyv, nem tudom miért nem jutottam vele tovább. Ezután az 5 karácsonyi rejtély, ami egy Sherlock Lupin és én történet egyik része, utána Kertész Erzsébettől a Szamóca lányok, majd az Elizabeth, utána a 4,5 barát sorozatnak az egyik kötete. Ezután következik egy H2O könyv, amit egy újsághoz kaptam még nagyon régen. Itt jön a Tini bálvány, La Fontaine válogatott meséi, a kiskutya, aki unikorn is akart lenni, rénszarvas akart lenni, illetve a nyuszi akart lenni. Ez egy hihetetlenül cuki sorozat. Ezután jön a Varázslatos Állatbirodalom egy része, a Simi karácsonyi kalandja.
majd két pagonykiadós kötet, a Visszafelé folyó és a Királyné violája. Itt van még Móricz Zsigmond, Légy jó, mint halálig, és Eric Knight-nak a Leszi hazatért című könyve. Ezután egy kis Scooby-Doo-s történet következik, itt van a Hajónapló, egy könyvecske, ami nagyon piciknek szól, Az állatok a címe, egy Bazsó és Borka kötet, amit még nem olvastam, és itt van egy IKEA-s könyv, a Királynő álma, amit nem lehet fölvinni Moira, mert nincs ISBN száma. Emellett van a KMK-s polcom, fölül vannak a Rubin pöttyös könyvek, és alul a Vörös pöttyösek, illetve legalul mesekönyvek vannak. Itt bal oldalt a sima mesekönyveim vannak, jobb oldalt a másik polcon pedig a Disney-s mesekönyvek kaptak helyet. Itt fölül kezdődik tehát a Rubin pöttyös szekció, itt elől a Stage Dive sorozat, azután a Sötét hazugságok, Balhésbrit, Nyugalomtengere, Gyere haza, ezután az Ella és Miha magyarul megjelent két kötete található, majd a Legdrágább mostohabátyám, és hát több könyvet is olvastam az írónőtől, de rá kellett jönnöm, hogy nem lesz soha a kedvencem. Ezután a Szívvel a falnak című könyv jön, amiről rengeteg jót hallottam, de én még nem kezdtem bele, és nem tudom miért egyébként, mert nagyon kíváncsi vagyok rá. Ezután jön a Lebegés, ami számomra egy kicsit csalódás volt, úgyhogy be fogom szerezni a második részét, de nem annyira gyorsan, nem sietek vele. Ezután jön a Védtelenül, a Te édes, a Testcse, Több mint víz, Zajlik az élet, itt van a Zuhanok beléd és a Zuhanunk egymásba. Ebből a második kötetet még nem olvastam, csak az elsőt. Aztán a 180 másodperc, a Vakmerő és végzetes, Titokzatos és tüzes, és az Egy szerelem története, amit még szintén nem olvastam, de szeretném minél előbb elolvasni. Ezt a polcot ilyen messziről fogom tudni nektek mutogatni, mert ha a kezembe fogom a kamerát, nagyon remeg, úgyhogy állványra raktam, de az csak ideig ér föl. De itt folytatódnak a Rubin pöttyös könyveim, illetve ehhez csempésztem be az egyetlen gyémánt pöttyös könyvemet, ami a Verity. Azért itt kapott ez helyet, mert az írónő könyvei itt vannak sorban, és ezért úgy döntöttem, hogy ennek jó helye lesz itt, főleg, hogy nincs más gyémántpöttyös könyvem. Az írónőtől egyébként még megvan a November 9, a Túl késő, a Csúfszerelem, a Reménytelen, Reményvesztett, Hello Hamupipőke, a Velünk véget ér, az Egy nap talán, a Vallomás és a Merit nélkül. Ezután következik az Off Campus sorozat, aminek a borítóit én nagyon nem szeretem, viszont a könyveket imádom, illetve mellette helyezkedik el a Hajsza című könyv, amit szintén ugyanaz az írónő írt. Itt mellette helyezkednek el a Terén Fischer könyveim, a Kihasznált alkalom, a Zűrös-vörös, a Tolvaj és a Kapbeszerelem. Én ezeket a könyveket is nagyon-nagyon szerettem mindet. Ezután sorban jön a Mindig van tovább, a Pillangólány, az Érzéki csalódás, a Barátod Kárter, a Tiéd vagyok és az Ikrek hava. Ebből az Ikrek havát még nem olvastam, de ez is tervbe van véve természetesen. Itt ezeket a könyveket azért raktam egymás mellé, mert mindegyik ilyen fehér színű és rózsaszínnel van ráírva, és úgy gondoltam, hogy ezek nagyon jól fognak mutatni egymás mellett. Ezután jön az egyen lejjebbi polc, ahol az utolsó Rubin pöttyös könyveim találhatóak, ez a Royal Család sorozat, amiből a negyedik és ötödik részt nem olvastam még el. Ezután következik a Szárnyak sorozat, amit én nagyon szerettem, és szerintem gyönyörű borítójuk is van, illetve a gerincük is nagyon-nagyon szép szerintem, úgyhogy ezeket igazából azért raktam ide, hogy szépen látszódjanak a videókban. Itt mellette található a Tündérszerelem, aminek szintén nagyon szép borítója van. Fölül itt van egy horkolt kis könyvjelző, szintén párom anyukája csinálta, hát irtózatosan cuki, viszont sajnos most arrébb kell rakjam, hogy a többi könyvet meg tudjam nektek mutatni. Itt van az Ifjú kiválasztottak és a Királynő méregkeverője egymás mellett, aminek mostanában szeretném majd beszerezni a második részüket. Mellette a Sötét magányos átok, ezt még sajnos nem olvastam, de mindenképp ez is terve van véve. Ezután jön a Tündérdallam két része, majd a Kalóz királylánya és a Szirén királynő lánya.
Illetve mellettük az aranykalitka van, amit még egy könyvmajképző szeretett csomagban kaptam, de még nem olvastam el, de érdekel a könyv, úgyhogy direkt nem ajándékoztam el, és örülök, hogy ezt kaptam. Ezután itt látható a Szívtelen, amit ebben az évben muszáj elolvasnom, mert megfogadtam, hogy ez az a könyv, amit mindenképp el fogok olvasni. Utána jön az Éles helyzet, ami nem tudtam, hogy egy zombis könyv, de összességében nekem tetszett. Ezután egy olyan könyv következik, aminek a címét én szerintem soha az életben nem fogom tudni kimondani, úgyhogy ne haragudjatok, de nem is erőlködök ezen. Egyébként még ezt a könyvet sem olvastam el, úgyhogy nem tudok nyilatkozni, hogy milyen. Utána jön a Szörnyszívű, az Ikonok, a Niki nyomában, az Éjistennő és az Ördög csókja. Itt megcseréltem a két részt, ugyanis úgy szerettem volna, hogy a kemény borítós legyen kívül, úgyhogy az első rész ez, a második pedig ez, és egyébként ezt még nem olvastam el, de ez is természetesen tervben van. Ha egyen lejjebb megyünk, itt találhatjuk az Üvegtrón sorozatot, méghozzá sorban az Üvegtrón, Éjkorona, a Tűzörököse, Árnyék királynője, Viharok birodalma, a Hajnaltornya, Felperselt királyság első és második kötete, és az Orgyilkos pengéje. Ezután következik itt a Szem, a Múlt árnyai, a Jövő árnyai, a Jelen árnyai, az Árnyékvilág, Kígyók sziszegése és Mennydörgő némaság. Én nagyon szeretem az írónőnek az összes könyvét, úgyhogy nagyon örülök, hogy ezek itt vannak a polcomon. Ezután itt van még a Villámtól sújtva, a Milliónyi csillag és a Túl a végtelenen. Itt is megcseréltem a két részt, hogy a kemény borítós kerüljön kívülre, ezért van az, hogy itt van a második rész, és itt az első. És itt még egyen lejjebb vannak az utolsó vöröspöttyös könyveim. Itt van a Vörös út, az Összekuszálva, Los Angeles üdvöskéi, Édes kis hazugságok, Cukor és máz. Ennek a sorozatnak nem tudom pontosan, hogy mi a sorrendje, milyen sorrendben vannak a részek. Itt is az volt a koncepció, hogy ide kerüljenek a kemény borítós kötetek, és mellé a vékony puha borítós kötet. Úgyhogy bevallom, nem tudom, milyen sorrendben vannak a részek. Utána jön a Tisztán látó és a Hatodik érzék, ezeket még nem olvastam, illetve a Pacsirta, amit szintén nem olvastam még, és itt van mellette az Alkonyőrzők. Kicsit arrébb megyünk, itt van a Rossz voltam, az Érintés, az Érintés nélkül, a Mérgezés, a Remegés. Ez a sorozat nekem régen nagy kedvencem volt, de van egy olyan érzésem, hogy most már nem tetszene annyira, mint régen. Itt van a Tükörjég, amit szintén nagyon imádtam, az Ököljog, a Csókra várva. Ezt egy szeretett csomagban kaptam még, és sok rosszat hallottam róla, de szerintem nem olyan rossz, mint ahogy sokan írják. Itt van még az Úgyis elfelejtem, az Egyszer egy, a Törékeny, az Édesem, illetve a Fehér farkas, Fekete bárány és a Farkas halál, és azt hiszem ez az első része a sorozatnak, viszont itt is azért raktam ezt kívülre, hogy a kemény fedeles legyen a szélén. Én ezt a sorozatot is szerettem, bár erről is nagyon sok negatívat hallottam, de nekem ezzel sincs problémám. És hát itt legalul vannak a mesekönyveim, de ezeket nem mutatom be egyesével, mert akkor már tényleg nagyon-nagyon hosszú lenne ez a videó. Most pedig jöjjön a másik polc, ahol mindenféle könyvek vannak, kivéve középen ott raktam az a félpöttyös könyveimet, és itt lefele haladva is vannak még könyvek, de mutatom is őket közelről. Itt fölül látható a Testbeszéd enciklopédiája, ami párommal közös könyv, utána a Lánya vonaton, az Alkimista kódex, Nina és az Anonim Vámpírok klubja, a Világ legjobb könyve, ezt a hármat még nem olvastam. Ezután jön a Tökéletlen szerelem, az Örök kísértés, ezt a részt elkezdtem, de még nem fejeztem be, ezután a Birodalom, a Proféta, a Szerelem kézikönyve. Így jön a Nem enged a mélység, a Számok, Korcsok, Gyomláló, Sárkányok, Farkasok, Almák. Utána jön ez a könyv, aminek nem tudom a címét, talán Queenie Hennessy szerelmes levelei, de ha nem így mondják, akkor bocsi. A Piszkosul akarlak, Kedves halottak, Szunnyadó parázs, Bűnbe született, és végül a 90 perc van még ezen a polcon.
Ez megint egy ilyen távolról mutogatós polc lesz. Itt vannak a párválasztó kötetek, amiket én nagyon imádtam. Mellettük pedig a Leiner Laura gyűjteményem helyezkedik el, az Iov első trilógiája, Maradj velem, Ég veled, Emlékezz rám, illetve a második trilógia eddig megjelent részei, a Bízz bennem és a Higgy nekem. Az én Leiner Laura gyűjteményemben még a Mindig karácsony és az Akkor szakítsunk van benne, de ha megjelenik még könyve, azt biztos be fogom szerezni, és ide rakom ezek mellé. Ezután a sorsfordító történetek kötetei kerültek erre a polcra még, a Fénytörések, Ne érezd, ne kérdezz, Ez hát a szerelem, Egy új élmény. Ezek közül a két középsőt olvastam, de remélem hamarosan lesz időm a másik kettő kötet elolvasására is. Ezek mellé még a Ki a legszebb című könyvet raktam. Ez Hófehérke mostohájának a történetét meséli el, és szerintem ezekhez a sorsfordító történetekhez nagyon közel áll ez a történet is, ezért kerültek egymás mellé. A polcon még itt van a Minionom, amit most szereztem be nemrég a Tesco akcióban. Imádom a Minionokat, de tényleg imádom őket, úgyhogy nem volt kérdés, hogy szeretnék egy Minyont a polcomra. Egyen lejjebb kerültünk. Itt vannak a Zafír Pöttyös könyveim, azt én már nagyon sokszor elmondtam, hogy imádom a Zafír Pöttyös könyveket. Itt vannak az Akotár részei, ezeket mind olvastam, és nagyon szeretem. Itt van a Föld és Vérháza, erre még nem kerítettem sort, de szeretném. Mellette a Függőség, Parázs, Anarchia, a Sárkányjele, Arany és Ónix az Oroszlán árnyékában, és ha kicsit arrébb fordítjuk, ott van még az Első lobbanás, a Második kísértés, a Lángok kötelékében és a Megveszekedett, illetve egyetlen egy aranypöttyös könyvem van, ami nem más, mint a Karácsonyi kutyavásár, és keresztlányommal arra jutottunk, hogy azt ide a Zafírpöttyös könyvek mellé fogjuk rakni, hiszen mégiscsak ez is KMK-s. Ezen a polcon van még Olaf, aki szintén hatalmas kedvencem, a két kedvencem, Olaf és a Minyonok, úgyhogy egyértelmű, hogy Olafnak is itt a helye a polcomon. Ezen a polcon a Dream válogatásos könyveim találhatóak. Itt van a Red Hill, az Angyalsors, az Angyalfény, Angyalvágy és az Angyalnyár. Ahogy látjátok, ezen még nincs ott a Dream válogatás felirat, szerintem akkor még nem volt, amikor ez a kötet jelent meg. De nem is ez a legbosszantóbb az egészben, hogy eltér, hanem nézzétek meg, fordítva van, teljesen kötve, és nem elég, hogy ez a kis virág fejjel lefele van, ha kihúzzuk, itt a hátulját látjuk, itt meg az elejét, tehát, hogy teljesen fordítva van, és nagyon zavaró, de kezdek megbarátkozni a gondolattal, úgyhogy túlteszem magam majd rajta. Itt van még a Szerethetetlen, Hihetetlen és Elviselhetetlen. Ezután jön a Szerelem első kattintásra, amit még nem olvastam el. Ezek után jön az Egy sötét mese, az Elemésztő homály, az Egy év veled és a Perzselő menedék. Majd két trilógia követi, a Sötétség városa, Szárnyak, Főnix, illetve az Elakadó lélegzet, Visszafojtott lélegzet és Boldogító lélegzet. Ott pedig azt a kis szívecskét NASA ajándékba kaptuk férjemmel az esküvőre, és az is a polcomat díszíti. Az egyen lejjebbi polcon van a Nyárutó, mondtam már, hogy szeretlek, és Boldogan éltek, és ahogy láthatjátok, a két Alexandrás kötet fordítva van, mint a többi, tehát, hogy a cím a másik irányba áll, de ha meg a cím szerint raknám, hogy azok arra álljanak, mint a többi, akkor meg a kislány lenne fejjel lefele. Na mindegy, valahogy túléljük, csak nem értem, hogy miért nem egységesek. Jó, értem én, hogy másik kiadó, de hát akkor is. Ezután következik a Lázadó, a Titkos feleség, az Ezer dolláros bikini vonal, a Tolvajok tánca, majd jön a három LOL könyvem, a Lángra lobbant nyár, a Cinder és Ella és az Örökkön örökké. Ezután, ha kicsit arrébb megyünk, itt van a Wonderland, a Visszhangzó szavak, a Mindörökké behálózva, a Második feleségek klubja, majd a Madame Zoya, a Lélekdoktora, Édes otthon, Miért nem szólt a Kívönsznek, illetve a Hamaradnék és a Hová tűntél, ami hatalmas nagy kedvenc volt nálam. Ha még egy kicsit arrébb megyünk, akkor itt vannak a Fiatalságra ítélve, Játék a havason, Barátom Bálint, Édesfiam, Felpróbált életek. Ezeket még egy Lira akció keretein belül szereztem be 100 forintért darabját, és amúgy érdekelnek, de még nem volt időm rájuk. Ezután jön az István Király blogja,
a fejvesztve és a behálózva, illetve ez a cuki kis kutyuska, amit szintén anyósom horgolt, majd a leírásba belinkelem nektek a Facebook csoportját. Legalul pedig a Disney mesekönyveim találhatóak, de ezeket se szeretném most egyesével végigmutogatni, mert akkor aztán tényleg nagyon hosszú lenne a videó. Ez lenne tehát az én új könyves polcom, remélem nektek is elnyerte a tetszéseteket. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, találkozunk a következőben is. Sziasztok!